Rádiókon munkatársa vagyok, miért kell fejbe vágni? Itt álltam a lányommal, miért kell fejbe vágni? Miért csinálja? De miért kell fejbe vágni? A lányommal nem állhatom itt a lányommal. De ez nagy dolog, hogy egy átadani be fejbe basztó. Ez nagy dolog. Ezt fogjuk kérni mindjárt. Valamely a 0540, mennyi volt a szám? 0540 volt, bazd meg. Hát itt vannak a tanulók, gyerekek, nem menjetek el, mert tanulók. Ne ordibáljam már, mi van? Ne ordibálok, mert ez gusztustalan. Az a gusztustalan, hogy itt van ilyenkor. De miért ne jönnek ki a lányommal ilyenkor? Mi vagy te, ne haragudj, nem mondjál már ilyeneket. Hát milyen alapja, miért nem állatok itt a lányommal ketten? Ment a rendőri felszólítás, a területet hagyja el. De akkor miért nem szólsz rám, hogyha oda jössz? Az miért kell vagánykodni? 0673, jegyezzék. Nem tudok, mert forgalmat. Miért mondjátok, hogy elestem? Miért hazudsz, hogy elestem? Hát miért mondasz, hogy elestem? Egy hülye fasz kollégát fejbe. De miért mondod, hogy elestem? Ne tegezzen. De miért mondja, hogy elestem? Miért hazudsz? Ne tegeződjön már, uram. Ne tegeződjön már. Miért mondja maga, hogy elestem? Ne tegeződjön. De miért mondja maga, hogy elestem? Mert ez történt. De nem ez történt, mert fejbe vágtatok egy Mi pedig boltgal. azt láttuk, hogy ez történt. Jegyezd meg 06, Jelentés fog készülni, semmit. Jelentés. miért kell kivágott? Vágjon ide, hogy vágjon kivágott. Jelentés fog készülni, uram. Megkérem, hogy maradjon kicsit nyugton, hogy tudjak mentőt kérni. De miért? Figyelj ide. De miért tegeződjön, legyen szíves. De öreg, miért csinálod ezt a tegezted magát, legyen szíves, ne tegeződjön. Így mertek neki menni embereknek ilyen ruhában. De nem de ilyen ruhában neki mentek más embereknek. De nem tegezve, miért csinálják ezt? De miért kellett fejbe baszni? Tegez, uram, legyen kedves, ne tegeződjön, jó? Hazudtok a szemében, hazudnak, önök hazudnak a másik szemében. Uram, legyen kedves, ne tegeződjön, jó? Itt álltunk a falnál, bazd meg. Nem mentünk, itt álltunk a falnál. Kiszálltunk a metrókról, még kell csinálni. Kontaktozzáció metróból. 10-es, 2-10 per 1-es kérés. Ugye van éve itt voltatok, aki látta? Én itt voltam. Én itt voltam, láttam. Gyertek már, nem menjetek el. Mi volt aztán, mert elfelejtettem a számot. 0-40. Mentőt kérünk a Deák-téri metró megállóhoz. Mentőt kérünk a Deák-téri metró megállóhoz. Én nem követettem semmit. De ebbe a brigádban volt. Ebbe a brigádban volt. Mentőt kérünk a Deák-téri metró megállóhoz. 05. Meg a 06-733-at írt fel. 0. Meg lesz minden jelen. 04. 05. 04. De miért kell fel? 0. Másik. Jegyezd meg a számot. Megvan. 05. 04. Érkezik a mentő, uram. De miért kell, amikor a lányommal itt állnak, a szemüveget összetöltétek, ne haragudjatok már. Nem egy fekete szemüveg volt? Itt a szemüveg. Itt a szemüveg, Regina. De akkor is széttört, nem tudom. De miért kell széttörni a szem, miért kell a szemére ütni? Miért ütöttek a szemére? Ez bátorság? Miért így beöltözve szerinted bátrak? De a nagy emberek vagytok, hogy ne Nekem egy haragudjatok. személyigazolványt, hogy föl tudjuk írni az adatait? Adok egy személyigazolványt. A rádió munkatársa vagyok. Nagyszerű. Én meg a rendőrség munkatársa vagyok. Bazd meg, nagyon izgalmas emberek vagytok. Lenne kedves egy személyt adni nekem, uram, ha tud. Ha nem, akkor megvárjuk a mentőt. RK, bír valaki sem. Kurva, nagy gyerekek, nagy emberek vagytok, bazd meg. Nem hiszem, hogy pesti gyerekek. Melyik metró megállóhoz kérem a Deák-térre, hova figyel a mentő? Tehát a adásban 205-ös vagyok, 206-ossal a kapcsolatot 300-as. A Baktória irányából fog majd alapítani. Tessék, itt a rádiós igazolványom vagytok. Mert a személyigazolványát legyen kedves. A vezetségekkel a Baktória irányába. Számokat, írjál majd pár felszámot. De írjátok még maga Lesz egy a jelentés számot. róla, ott lesz a nevem rajta. Én fogom írni a jelentést. Most nagy ember vagy, itt hazudsz, bazd meg. Uram, Nagy nem ember vagy? tegeződök önnel. Tessék, Gondolom, hogy parancsol. arra kérem önt, hogy ön se tegezzen Mi a engem. jelentés? Mit írsz a jelentés? Álltam a lányommal a falnál? Azt fogom leírni, ami történt, uram. De mit ír le maga? De mi az, hogy elestem? És véletlenül ott volt Mi egy az, hogy gumibot és elestem? A fejbe gumibot a talált. fejbe, basz, amikor ott látod a gyerekkel, ott áll. Meg arra bizonyítják, akkor az öné lesz. Mit mondod? Mit mondod? Köszönöm, majd amikor a bíróság bizonyítja. Jó, De mit mond most egyébként a kollega úr? mi is láttuk egy jó pár. Mi is itt voltunk. Mi is itt voltunk. Meg úgy tudom, hogy úgy történt, hogy én mondom. Hát de most miért kell hazudni? Miért nem mondtad, hogy öreg bocs? Ne haragudj, hogy fejbe basztad. Miért tagadjátok le? De miért kell letagadni? De miért tagadjátok le, bazd meg? Miért kell letagadni, öreg? Ezt miért csinálod? A fasztak, hát holnap utazok el hajnalban, miért kell ezt csinálni? A gyereknek kiütöttek a szemüvegét, fejbe vágjátok a gyereket is, bazd meg. Egyáltalán ne haragudjanak már maguk.
Hát egy gumibotos, nem tudom, egy vandál. Itt álltam, bazd meg, itt álltam. És a személyemet adja már vissza, ne haragudj. A személyigazolványomra meg kell írnom el, és ha nem adja ide a személyét, akkor nem tudok jelentést készíteni. Ezt tetszik érteni? De ezzel ne haragudj, magunk, egyszer beszéljünk már meg ezt a dolgot. Ne szóljál már. Az ilyen hülye parasztot tudjuk a kezület, hogy ugye kivagasztódva. Szóljál semmit, az, aki tanul, valaki Nálam minden kisokos alól. semmi, ez a banda, itt álltam a lányommal, itt álltam, jöttek és megrevágtam. Nem voltam tüntető, itt álltam, és néztem. Uram, elnézést kérek, intézkedünk a múlva, szóval Maradjad a májban. picit várni, jó? Itt maradhatnak, igen, csak addig legyenek szívesek kérdések. Itt álltam, nyugodtan csinálsz egy fotót. Itt a kislányommal voltam, a Reginával. Itt álltam a falnál, ide rohantak, és semmit nem szóltak, és fejbe vágtak. Halló, Ungár, itt százas, kötősodásnak a százas. De nem, hogy a pofádban hazudnak, ez a személyiség, bazd meg. Megmondják azt. Ki volt az a nagy ember bátor, aki fejbe vágott? Miért nem jön ide? Álljon már ide, szeretnék Pocsik, miért ne jön? Álljon már ide, nagy vagy öreg? A gyerek szemüvegét... Én voltam öreg, ezen vágtam. Nem te voltál, de mi akkor álljatok ide, de kivágott fejbe. Álljon legalább ide, kivágott fejbe. Hagyod egy személyt. Uram, nekem is van a személyiség. Adok személyt nyugodtan. Személyiségjog az, hogy fejbe csapjátok? Nem tudom, ki csapsa fejbe. De miért kell fejbe vágni? Akkor miért engem beszélsz? Itt állok a gyerek. Te szóltál hozzá. Bocsánat, Mert engem beszélsz. Miért kell fejbe vágni, mikor állok? az előbb a kollégádnak elég nagy problémája volt az, hogy tegeztük, hogy csak maradok a magázóra. Rendőr felszólítás hangzott el. De mentem el, hát itt álltunk és futottunk el. Futás közben mentünk el, nem álltunk, hanem mentünk, futottunk. Hallotta a rendőri felszólítást? Figyelj ide, 3-szor operáltak a lábat, nem tudom. Hallottam és elindultunk, igen. Hallottam és elindultunk, bazd meg. Miért kell engem fej? Én bántottalak téged? Vagy bántottam a kollégádat? Rádió kollég munkatársa vagyok. Kis Ferenc Béla vagyok. Ha gyerekek, de miért kell fejbe vágni? Azért, mert a lányommal jöttünk, elindultunk, nem? Megint nem tudtam semmit csak. Nem is fogod, nem is. Hát rádióval vagyok technikus. Köszönöm szépen úr az együttműködést. Elírják az adatait, hívnak. Miért kell fej? Akkor mondják azt, hogy Béluskám. Figyelj, az adataidat add meg nekik, mert az alapján így megy a feljelentés, meg minden. Jelentést írnak az ügyes, hogy Jelentés nyomozolnak nem a fog készülni az ügyben. Miért nem? Jelentés fog készülni, de ez gondolom majd a sajtóosztályára. Gyerekek, ki volt az a bátor, aki fejbe vágott? Most jöjjön ide, öreg. Legalább jöjjön ide. Nekem ott van De miért kell? Most miért vagy cínikus, öreg? De miért vagy cínikus? Most ez egy gerinces dolog? Ez egy gerinces dolog, öregem? Na de figyelj, hát a lányommal elindultam, miért kell? Mikor látjátok, megyünk, miért kell fejbe basz? Mikor látjátok, hogy megyek, basz meg? Ki volt az? Nem tudom, hogy ki volt. Nulla, mit jegyeztem meg, melyik számot? 0-4-0. De nem az volt, bazd meg, az csak valakit leleste. Érted? Ja, így, hogy valakit lelesett. De most miért mondod, hogy elelesse? Nem tudom, hogy ki volt, de úgy fejbe baszol. De fejbe baszol, de most miért kell így viselkedni, öregén? Lelőttelek téged? De miért kell? Nem vagy cinikus, nem érzed? De nem érzed, hogy ez gusztustalan, amit Hős csinálsz? vagy ebbe a Terminátor Nem ruhába? érzitek, hogy ez gusztustalan? A lányommal elindulok és odaadok és fejbe baszol. Valaki fejbe, nem? De figyelj, de miért kell? Mondom, hogy én meg én voltam. De miért? Nem érzed, hogy ezt, amit csinálsz, egy gusztustalan viselkedés, bazd meg? Nem 60 000-ért megéri, De nem hagyjad érzed már. ezt? Te komolyan mondod, ezt komolyan mondod? Ezt miért kell csinálni? De miért csináljátok ezt? Tessék. Bazd meg, én nem fejbe, nem dobtam fel, Tessék. elindultam a lányommal. Azt mondtam, hogy tessék. Elindultam a lányommal. Parancsolj. Nem mondták az előbb, hogy menjél haza. Nem mondta senki, hogy menjek haza. Te pakoltál itt a társadalmat. Igen, én pakoltam a táskát. Még pakoltam. Te azt mondtad, hogy mész haza. Igen, indulnék. De alapvetően, hogyha fejbe szaposnak az ember, jó, talán megállok, nem? Mert esetleg lezsupálják a kedves hívnak. És el fogjuk mondani, fölöslegesen az Nyugodtan az én nevem lesz a jelentésen. Nem érdekel, mert ez hazugság, amit tudom. Majd mondjuk ott leszünk tanúskodni. Nem tegezom, magának pofát most van. Ne az. Hát miért kell Láttam el, nem vagyunk érdekelt. De miért kell hazudni, hogy nem vágod se? Én nem mondtam ilyet, hogy gyertek ide. Én itt álltam 3 méterre tőlük. Főleg a lányommal elindultam, miért kell ilyet csinálni? Akkor legalább kérjetek bocsánat. Azért, amiért ő nem hagyott el egy helyet. De mondom, hogy beteg a lábam és lassan mentem el, nem érted? Megijedtem a rendőröktől, aki önfelé szaladtam. Micsoda? Ezért nem fogok öntöm. De miért hazudsz a szemembe, bazd meg 0-2-33 öreg? Én nevem lesz. Én nevem De lesz. akkor is hazudtok, amit csináltok. Miért adjátok, hogy hazugság egyet? Mikor
valaki fejbe baszol. Miért tagadod te is? Bazd meg, milyen gusztustalan dolog, amit csináltok, ne arra, hogy pofátlan szemembe hazud a főnökötök, hogy elestek, bazd meg. Nem estem el, mert fejbe basztál. Írd már ezt a számot is, írd föl. Miért írnál fel az én adatot? Mindenkit fölírunk, gyerekek. Ja. Még egyszer azt mondja ön nekem, hogy gyerekek, ezért fogom feljelenteni, mert letegezett, és magánindítványra fel fogom önteni. Gondoltam olyan gondolat. Ön ezt gondol megértett, nem komikus, ez egy picit, ez nem komikus. Néhány keresetlen szót használt itt a... Azt mondja, hogy úr, hogy elesten fejbe vágtak egy gumibottal, tehát Jó, ez megyünk a mentőzősbe. Visszaadom a személyigazolványát. És még valaki? Sérít valakinek? Nincsen sérít. de már kell tanulni, mert nem akarom menni. Mi is azért cseréljük ki az adatainkat. Telefonszámot van? Jó. Figyelj, följöttjátok az enyémet is, megvan videón, ami itt történt. Várjál, cseréljük ki az adatainkat legalább, hogy tudjuk, hogy kik is oda, jó? Van nálatok papír, meg szól? Telefon. Írjátok fel a telefonot. Rendőrség, hogy